Sziasztok! Itt vagyok. Hogy telik a nyári szünet? Remélem jól. Nincs mit mondani. 10. fejezet. Egy repülő polip. Gunnar előhúzott a hátsó zsebéből egy vezeték nélküli mikrofont, hogy bejelentést tegyen. A nagy kilátóteraszon ülő és esküvői vendégeknek a hangja egy hangszóróból harsogott, amelyet az egyik asztalon helyeztek el. A hangszóró elektromos vezetéke lelógott az asztalról, és egy konnektorba volt csatlakoztatva a fűben. Valami másnak is ott volt a csatlakozója. Figyelem, figyelem! Itt az esküvő, tűzijáték ideje, jelentette be Gunnar, és intett a vendégeknek, hogy menjenek le a kilátótól, miután kikapcsolta a mikrofont, és a hátsó zsebébe süllyesztette, Pácika kutyára és Edithre nézett. Ti is gyertek megnézni. Aztán megfogta Tiffany kezét, és elhagyták a kilátóteraszt. Edith lenézett a tányérjára, mindössze 5 perc ezelőtt jó pár roston sült borra és egy halom krumplipüré volt rajta. A tányér maradék borracsontotól eltekintve most üres volt, és mivel Edith tisztára nyalta, csak úgy csillogott. Pálciga Tite azt kérdezte, jössz? Edith a tányérját vizsgálgatta bal mancsával, megtörölte a száját, és így szólt. Itt már végeztem. A cicák és az esküvői vendégek persze nem az egyetlenek voltak, akik Gunnar bejelentését hallották. Az erdő szélén Pácia kutya és barátai is tisztán és jól hallották Gunnar tűzijátékkal kapcsolatos bejelentését. Gunnar beszélt. Állapította meg Pácika kutya. Amikor meghallották a bejelentést, megismerem a hangját. Pácika kutya, mi az a tűzijáték? Kérdezte Pinnur. Fogalmam sincs, felelte Pácika kutya, és figyelte, amint az emberi lények elkezdik elhagyni a kilátóteraszt, és a domb másik oldalon lefelé mennek. Körülbelül egy perccel később egy csillogó fehéres ezüstös fény egyetlen vékony csíkja villant fel egy közeli domboldalról. Lassú, sipító ívé emelkedett fel a levegőbe, csillogó fehérebb fénygömb volt az elején, olyan volt, mint egy hosszú, díces, csóvájú üstökös. Amikor a csík elérte az íve tetejét, fölrobbant a levegőben, a csillogó fehér gömb hirtelen robbanással szétszóródott, több tucat irányba sistergett, és hosszú rózsaszín és sárga kacskaringókat húzott maga után. Mielőtt lehullott, Blökinelli, Csíkos és Pinnur olyan gyorsan és olyan szorosan vették körül Pácika kutyát, amennyire csak tudták. Mi ez? Ez Pácika kutya? Kérdezte Nelly. Mielőtt Pácika kutya válaszolt volna, Pinnur felkiáltott. Egy polip! Pácika kutya nyugodt hangon válaszolt. Nem polip, a polipok az óceánban élnek. Csíkos ekkor így kiáltott. Egy újfajta állat, a repülő polip. Nem, szólalt meg csöndesen újra Pácika kutya. Az lehetetlen. Nellynek teljesen más volt a véleménye. Azt mondta, felrobbant a hold. Pácika kutya megrázta a fejét, felmutatott a magasba, azután balra. A hold ott van. Talán egy másik hold robbant fel. Csak egy holdunk van, mondta rá Pácika kutya. Biztos vagy benne? Egészen biztos. Valaki nem szólt semmit, lefeküdt. Lefeküdt a többiek közé, és egy ócska zoknit rákcsált, miközben idegesen nézett fel az égre. Biztosan ez a tűzijáték. Vélekedett Pácika kutya. Erről beszélt Gunnar, és nem hiszem, hogy ettől félnünk kellene, igazán nagyon szép. A többi kutyus is fölnézett,
Pálcika kutya gondolatait és véleményét mérlegelve. Rögtön kevésbé érezték ilyetnek magukat. Nellit kivéve, aki még mindig idegesen rázkódott. Pálcika kutya észrevette, és épp hogy csak egy kicsit közelebb hajlott hozzá, Nelly Pálcika kutyához hajolt, amíg kissé egymáshoz értek. Ez a szemlátomás jól tett Nellynek, már nem rázkódott olyan nagyon, Pálcika kutya jól az eszébe véste, hogy a tűzijáték alatt szemmel kell tartani Nellyt. Az, hogy a tűzijáték nagyon szép, de nem a legfontosabb vele kapcsolatban. Jelentette ki Nelly, jelentette ki Pálcika kutya, miközben Nelly továbbra is odahajlott hozzá, a többiek pedig a színes fényjátékot nézték. Pindut megkérdezte, mi a legfontosabb? Nézd meg az emberi lényeket. A kutyusok a kilátó terasz felé néztek, a legtöbb emberi lény már lement a domb másik oldalán, éppen az utolsó néhány igyekezett lefelé. Hová mennek? Kérdezte Blöki, miközben visszadugta az öknit a buntájába. Látni akarják a tűzijátékot, mondta Pálcika kutya. De akkor miért mennek el? Kérdezte Csíkos. A tűzijáték pont itt van. Nem mennek el egészen, felelte Pálcika kutya. Palányi öröm vegyült a hangjába, mintha nagy eseményre számíthatnának. Csak a kilátó terasz hagyják el, látjátok? A domb másik oldalán mennek le. Nelly azt kérdezte, miért mennek le a kilátó teraszról? Mert a tető miatt nem látják az eget, magyarázta a Pálcika kutya. Bentről nem látják a tűzijátékot. És mi olyan fontos ezzel kapcsolatban? Kérdezte Pindúr. Pálcika kutya elvigyorodott, amint egy ragyogó kék fénycsóva szétrobbant magasan az égbolton. Aztán csak egy valamit mondott. Senki sem vigyáz az ennivalóra. 11. fejezet. Nelly kicsit sírdogál. Alig 2 perc telt el, és a kutyusok átvágtak a mezőn, felrohantak a dombra, ki a látóteraszon pedig felugrottak a büféasztalra, és lakmározni kezdtek. Pálcika kutya, miközben a barátai ettek, átvágott a kilátóteraszon, végig sietett a terítőkkel borított piknikasztalok között, ami átért a másik oldalra, lopva lenézett a dombon, az összes emberi lény ott volt, még Pálcika cicai szürke barátja, és mindnyájukat rabul ejtette a látványos tűzjáték bemutató. A fejüket az ég felé fordították, úgy várták a következő színes robbanást. Pálcika kutya egy dologban biztos volt. Addig, amíg a tűzjáték tört, egyetlen emberi lény sem fog visszajönni. Ezért visszasietett a barátaihoz, felszökkent az asztalra, és érezte, hogy öröm lelengeti át a szívét. Blöki, Nelly, Csíkos és Pindúr csak úgy faltak. Nelly arca egy hosszú, mély ezüsttálca krumplipüré egyik oldalába temetkezett. Blöki is megtalálta a krumplit, pont 2 pillanatig tartott, amíg fölemelte a fejét a fehér ételhalomból. Olvadt vaj csöpögött a bajuszára. Még lélegzetet vett, és visszatette a fejét a krumpliba. Pindúr és Csíkos hátralőtt, és melső mancsuk között roston sült bordákat tartva rákcsálta puha hús a csontokról. Pálcika kutya megpillantott egy nagy tálcát, tele zöld levelekkel, paradicsommal és más zöldségfélével. Azelőtt a barátaival sokszor keresgéltek hasonló ennivalókat, látott sok császárzsomlét, ezek látszatára és illatára olyanok voltak, mint azok a hamburger és hotdog zsömlefélék, amilyeneket régebben gyakran találtak, de az ostonsült bort és a krumplipüré volt az, amire barátai jogosan összpontosították figyelmüket. És Pálcika kutya csatlakozott hozzájuk. Először a krumplihoz ment oda, de többi ízletes falat és nyálas után abba hagyta az evést.
Lucky, Nelly és Csíkos így is ittett. Azért, mert Pindultnak akart valami mondani valója. De mielőtt még megszólalt volna, egy másik óriási bum hangzott fel az égből, és Nelly felkiáltott. Mi a fene volt ez? Tűzijáték, válaszolt a Pálcika kutya. Azt hiszem, még egy ideig hallani fogjuk ezt a nagy lármát. Biztos vagy benne, hogy ez volt? Egészen biztos. Nem egy ágyú? Vagy egy régi háború? Biztos vagyok benne. Nem a világ vége, ahogy mondani szokás, kérdezte Nelly izgatottan és közben sűrűn pislogott, biztos akart lenni a dologban. Minden rendben lesz. Nem aggódtok emiatt, az egész dübörgés miatt itt körülöttünk? Nem a világ vége, tudjuk jól. Felelte nyugodtan Pálcika kutya, és remekül érzem magam. Nelly szemlátomást megelégedett Pálcika kutya válaszával bólintott, azután Pindulthoz fordult. A többiekhez hasonlóan jól tudta, hogy Pindultnak az újonnan talált ételekkel kapcsolatos kifinomult és hozzáértő leírást nem lehet kihagyni. Ez egyszerű hajlított, pálcikaszerű tárgy, örömteli meglepetés. Kérdezte Pindul. Egy kis barbecue szósz csöpögött le az álláról. Ekkor egyetlen voltát emelte magasba, megforgatta és alaposan szemügyre vette. Határozottan hús van itt, puha és meleg, amit nagy öröm húzigálni és tépkedni. Szuper rákcsálási élvezetet nyújt, de a barna szósz az étel lényege. Igazán fantasztikus és édes, erős és bizsergető, kissé pikáns utóízt, hogy a szájpadlásodon. Pindul, mi ez? Kérdezte Nelly. Ismerős, nagyon ismerős, felelte Pindul, és újabb bizonyítékot keresve megnyalta az ajkát. Parányi barna cukrot, borsót és paprikát érzek, paradicsomot, ectet és Worcester mártást is kóstolok. Mindez együttesen sűrű, zamatos, pompás és ismerős ízélményt hoz életre. Pindul hirtelen lehajtotta a fejét. Tudom, mi ez az íz. Micsoda? Kérdezte Csíkos. Olyan, mint amilyen Nelly kedvenc chipsze. Nelly felaskított. Olyan az íze, mint a barbecue chipsnek? Viccelsz? De hússal? Barbecue és hús együtt? Pindul bólintott. Lehetséges. Ismerte el Nelly, és kis szünetet tartott. Nehéz volt biztosan megállapítani, vajon kilátó teraszon lévő világítás, vagy más minden miatt, de úgy látszott, mintha éppen akkor könnyek jelennének meg a kis Nelly szemében. Lehet, hogy ez január 16-a óta a legnagyobb nap. Az a nap, amikor elkaptad a farkadat? Kérdezte Pálcika kutya. Nelly bólintott, és a bal mellső mancsa a hátsó részével megtörölte a szeme sarkát. Azután erős tacskó lábizmaival elrugaszkodott az asztalról, és magasba lendült, pontosan a bortás tálca mellett ért földet, és beledugta a fejét az édeskés ízes barbecue szószba. Eközben Pindul visszatért a leíráshoz. Van még valami, folytatta Pindul. Van még egy dolog. Pálcika kutya elfordította a fejét, hogy biztos legyen benne, a tűzjáték bemutató még mindig tartott. Aztán megkérdezte. Pindul, mi az? Miután felfaljuk a húst, és lenyaljuk az egész szószt, jön egy szívbizsergető végső fogás. Az étel nagy, végső koronája. Mi az? Kérdezte Csíkos. Pindul 4 másodpercnyi szünetet tartott, azután azt suttogta. Egy csont. Azaz, egy csont. Egy csont? Kérdezte Csíkos. Igazából nem egészen tudta, mit jelentett ez az új információ. Pálcika kutya megpróbált segíteni. Így szólt. A kutyák szeretik a csontot. Értem, mondta Csíkos, de nem látszott, hogy igazán fölfogta volna a lényeget.
Nem egészen lát az összefüggést, Pácika kutya még egy kicsit segítette pedig. Te pedig kutya vagy. Igaz, az vagyok, mondta lassan Csíkos. Néhány pillanat múlva kissé megránult a feje, a teste remegett, most fogta fel. Szeretni fogom a csontot. Pácika kutya bólintott, Csíkos pedig megragadott egy bortát, és hatalmas lelkesedéssel elkezdte rákcsálni. Azt mondhatnánk, hogy igazából alig várta, hogy ennek az újfajta ételnek a csontos részéhez eljusson. Rengeteg étel volt hosszú büféasztalokon, egyebek köz krumplipüré, saláta és sok puha zsomle is, de Pindur kiváló és incsiklandó leírása után a barbecue borra volt az egyetlen étel, amire a kutyák gondolni tudtak. Még Pácika kutya ismétel alaposan megnézte az égboldot, hogy meggyőződjön róla, hogy a tűzijáték bemutató folytatódik. Helyet foglalt a nagy bordával teli tálca mellett, és megragadott egyet, hogy a barátaival együtt jót lakmározzon. Piros, sárga, fehér és két tűzijáték pár percig káprázatosan csillogó fényáradattal sisterekben robbant szét a fekete égbolton, és pár perc alatt mindegyik kutyus felfolt egy bordát, aztán egy másikat, még egyet, és egy másikat, és még egy másikat, és egy másikat. Csak egy parányi beszélgetés foszlánnyal szakította félbe a lakomájukat. Pácika kutya, teljes biztonságban vagyunk? Kérdezte Csíkos a harmadik bordája után. Egyáltalán nem látszott ilyetnek, vagy izgatottnak, inkább csak annyi időre vágyott azokhoz a bordákhoz, amennyi csak lehetséges volt. Minden rendben, nyugtatta meg Pácika kutya. Pár pillanat lezelőtt felpillantott az égre, és hallotta a magasba törő tűzijáték röppentyűk sivító hangját. Addig, amíg tart a tűzijáték, egyetlen emberi lény sem fog meglátni minket. Csíkos elmosolyodott, és belenyomta a fejét a tálcába, hogy egy másik botrát megragadjon. Pácika kutyának tökéletesen igaza volt. Egyetlen ember is lény sem látta meg őket, de valaki más igen. Na, itt ennél az izgalmas résznél be fogom fejezni, vagy abba fogom hagyni. Még folytatni fogom később. Mert tudjátok, hogy mindig a legizgalmasabb résznél kell abba hagyni. És igen, teljen tovább jól a nyári szünet, meg mulassatok. Ja, és csak egy saját tanulság, olyan meleg lesz, hogy naponta akár 3-szor vagy annál többször is le kell fürödni. Igen, ennyi. Na, rendben. Sziasztok!